semmi. Hát az ráugrott a másikra. Na, tessék. Hoppá, szexet nézzük. Micsoda szerelmeskedés. Azt a macska bajszát így nyíltam minden. Ilyen pofázzák. Hopp! Szexi. Na tessék, megint visszament, tehát ugye nem. Ráugrott. Igen. Ráugrott a másikra. Aztán nem csinálta, mit az is. Egy van ugrálni. Nem hagyja magát, hogy csinál, nem akarja. Azt mondta, van jobb is volt, keres jobbat. Ifjabbat. Állítólag az állatok meg, állítólag, hogy már bemondtál, hogy